Sziasztok! Én Sziszi vagyok, és ez itt a Hungarian with Sissi podcast magyarul tanulóknak. Ebben az epizódban arról fogok nektek mesélni, hogy milyen kalandos utam volt Budapestre. Sokan már biztos tudjátok, hogy 2 éve elköltöztem az Egyesült Államokba, Texasban élek, és hát kb. Évente egyszer tudok hazalátogatni Magyarországra. Úgyhogy most itt vagyok, de most, amikor veszem fel ezt az epizódot, Prágában vagyok, mert fogunk még egy kicsit utazgatni a férjemmel Európában, úgyhogy most egy hostelből veszem fel ezt az epizódot mindenféle bonyodalom után a mikrofonommal. Na de, itt vagyok, úgyhogy kezdjük is. This podcast was made possible thanks to our Patreon community. By joining us, you can access the podcast transcripts and other materials and services for improving your Hungarian. If you want to join us, go to patreon.com/HungarianWithSissi. A hangomért elnézést kérek, sajnos allergiás vagyok, úgyhogy most ez van. Na de, hol is kezdjem a történetemet? Szóval kb. 2 héttel ezelőtt, csütörtökön, délben indult volna a gépem Budapestre, El Pasóból. Csütörtökön arra keltem reggel 7-kor, hogy törölték a járatomat, kaptam egy kedves üzenetet, és online nem lehetett intézni semmit, úgyhogy csak egy telefonszámot kaptam, egy angol telefonszámot, mert British Airways-zel mentem. Hát ez az epizód most nem lesz jó reklám a British Airways-nek, nagyon sajnálom, de ennél borzalmasabb, katasztrofálisabb járatom soha életemben nem volt. Mindent elrontottak szerintem, amit el lehetett egy járat során, vagy egy utazás során. Szóval törölték a járatot, felhívtam őket telefonon. Egyébként egész gyorsan válaszoltak, szóval az piros pont, és átfoglaltak volna péntekre, ha nem szakadt volna meg a vonal, miközben a foglalást csinálta a helpdeskes ember, megszakadt a vonal, úgyhogy vissza kellett hívnom őket, és akkor már várakoztatón voltam. Tudjátok, amikor ezt a fantasztikus zenét kell hallgatni, amíg vársz, hogy valaki felvegye a telefont. És a második helpdeskesnek, vagy nem tudom mi a neve ezeknek az embereknek, szerintem helpdeskes, nem értettem az akcentusát egyáltalán, nem akarom elmondani, hogy milyen nemzetiségű volt, de szerintem lehet sejteni. És hát nagyon nehéz volt így kommunikálni, de aztán végül nagy nehezen megértettük egymást. Nagyon vicces volt, mert próbáltam neki elmondani a foglalási számomat, hogy meg tudjon keresni a rendszerben, és nem jutott eszembe, hogy van ez a hivatalos, most nem tudom mi a neve ennek. Tudjátok, amikor próbálsz telefonon betűzni valamit, és mondod, hogy A, mint alfa, B, mint béta, nem tudom az összeset sajnos, és ez nagyon hasznos egyébként idegen nyelveken, erre keressetek rá, és szerintem tanuljátok meg, vagy ha telefonon kell intézni valamit, akkor googlizzatok rá telefonálás előtt, és akkor ott van előttetek. Ez egy tipp, ami nekem segített volna ebben a helyzetben angolul, és a foglalási számomban volt H betű és 8-as. És amikor azt mondtam, hogy 8, akkor egyfolytában azt félreírta a csávó, és mindig azt hitte, hogy a H betűt mondom, hogy H angolul, és nem jutott eszembe, hogy a H az micsoda, illetve semmilyen szó nem jutott eszembe H betűvel, és mondtam neki, hogy H, mint HBO. De megértette. Úgyhogy jó volt, de tényleg semmi nem jutott eszembe, pedig mondhattam volna, hogy house, vagy valami teljesen egyszerű szót, de semmi nem jutott eszembe. Na mindegy, aztán megértettük egymást, nagy nehezen átfoglalt szegény péntekre. Nagyon mérges volt, már kiabált, mert
nem kiabált, de felemelte a hangját, mert 3-szor is visszakérdeztem, hogy mit mondott, mert nem voltam benne biztos. Nagyon-nagyon sajnáltam, de tényleg muszáj volt mindent nagyon pontosan értenem. Úgyhogy átfoglalt péntekre, aztán akkor pénteken el is indult a gépem El Pasoból Dallasba, és Dallasban természetesen késett a gépem, mennyit? 40 percet szerintem, vagy fél órát, kb. 40 perces késéssel indult, és nekem 1 órám volt átszállni Londonban. Azt mondták, hogy az 1 óra az a minimum, ami kell ahhoz, hogy legyen időd átszállni a repülőtéren. Gondoltam, hogy nincs nagyon más választásom, mert a következő gép sokkal később indult volna, és így is veszítettem 1 napot a családommal és a barátaimmal, és nem akartam már több időt vesztegetni, úgyhogy gondoltam, hogy majd futok. Na de, 40 perces késéssel indult a repülő, egyébként behoztunk sokat útközben, de így is késve szállt le, és az utolsó előtti sorban ültem, ott volt a helyem, és egy ilyen óriási gépet, ami Dallasból Londonba megy, körülbelül 20 perc kiszállítani szerintem, úgy emlékszem, mert néztem az órát, nem vagyok benne teljesen biztos, de kb. 20 perc. Na, és hát nem tudsz menni sehova, ott kell állni és várni, és nézni, hogy milyen szépen, lassan, komótosan mennek az emberek, szállnak le a gépről, és a repülőn megnyitottam az alkalmazást a telefonomon, amiben a foglalásaim voltak, és Londonból mentem volna Budapestre, és az applikációban megjelent 2 új járat, London-Frankfurt és Frankfurt-Budapest. És néztem, hogy még le se szálltam a gépről, már úgy tűnik, hogy levettek a járatról, vagy már eldöntötték, hogy nincs esélyem odaérni, mert késett a gépem. De én úgy gondoltam, hogy azért futok egy kicsit, hát ha elérem a gépet. Úgyhogy futottam. Nagyon messze volt. Szerintem 10 percet futottam kb. Nem is értem, hogy akkor is, hogyha időben ért volna oda a gép, tegyük fel, hogy időben ér oda, szerintem akkor sem értem volna ezt a gép. Akkor sem értem volna el ezt a gépet. Én nem értem, hogy ezt hogy számolták ki emberek, hogy 1 óra elég, de nagyon nagy volt a repülőtér. London Heathrow volt, azt hiszem. Ott elég sok reptér van. Ja, szóval, hát nem értem el, hiába futottam, mondták, hogy már elkéstem, úgyhogy oda mentem a British Airways pultjához, és akkor ott adtak nekem egy új beszállókártyát, illetve nem adtak új beszállókártyát, elküldtek a Lufthansához, mert tényleg elküldtek Frankfurtba is, még a 9 órás repülő utam után, és Frankfurtban 4 órát kellett várnom a repülőtéren. Az a gép is késett egy kicsit, de aztán nagy nehezen megérkeztem Budapestre, és igen, most jön az utolsó dolog, amit el lehet rontani. Szerintetek megérkezett a bőröndöm? Nem. Nem érkezett meg, illetve az a legjobb, hogy az egyik megérkezett, a másik nem. Természetesen az a bőröndöm érkezett meg, amiben csak ajándékok voltak. A ruháim nem érkeztek meg, csak másnap este 9-kor. Úgyhogy tényleg mindent elrontottak, amit el lehet rontani, szerintem. Késés, törlés, bőrönd, nem tudom, mi van még. Biztos van még valami, de én azt éreztem, hogy ez így is elég volt. Aztán természetesen kitöltöttem egy kérelmet, és remélem, hogy fogok majd kapni valamennyi kártérítést, mert rengeteg időmet elpazarolták, és az idegszálaimról ne is beszéljünk. Úgyhogy, ja, na ez volt az utam Budapestre. Nagyon jó volt, mindegy, lényeg, hogy itt vagyok.
és ahogy már mondtam, most Prágában vagyok, aztán még egy pár napra megyek vissza Budapestre, és utána indulunk egy kis mini körútra, még megyünk 3 másik országba, és nagyon várom. És tényleg nagyon örülök, hogy végül ideértem. Na, én ennyit szerettem volna mondani. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és hogyha szeretnétek használni a podcast leíratát tanuláshoz, szólistával és mindenféle érdekes magyarázattal, akkor a leírásban találjátok a linket. Nem sokára találkozunk a következő részben, addig is sziasztok!